Sziasztok! Ebben a videóban bemutatjuk, hol készülnek a Black Lab kártyák. A Nyomdaipari Kft. 1986-ban alakult családi vállalkozásként Debrecenben, és folyamatos célja, hogy partnereit a lehető legmagasabb szinten kiszolgálja. Ennek köszönhetően a reklamációs arány állandó 1% alatti. A közel 20 fős összeszokott csapat tagjai átlagosan 13 éve dolgoznak együtt, és évente körülbelül 4000 megrendelést teljesítenek. A 800 négyzetméteren elterülő komplexumban mindhárom nyomtatási technológia megtalálható, ezek a Flexo, Digi és Offset. Ezt országunkban mindössze 6 nyomda mondhatja el magáról. A Nyomdaipari Kft. ISO minősítéssel 20 éve, FSC minősítéssel pedig 3 éve rendelkezik. Ügyfelei közül 80% visszatérő megrendelő, ami garancia az állandó magas minőségű gyártásra. Ezen tényeknek is köszönhetően a Black Lab kártyák minősége hosszú távon biztosítva van. Ha több részletre kíváncsiak vagytok, látogassatok el a Nyomda hivatalos weboldalára. Nyomdaipari kkt.hu. Köszönjük, hogy velünk vagytok!